Na hát, halihó srácok, én Betlen vagyok, és visszatértem úgymond. A főcsatornám törlődött, mint látható, sikerült megcsinálni a számítógépet, ami miatt a főcsatorna törölve lehet, hogy ugyanis új Windows kellett rá tenni. Egy Roblox videóval jöttem, hát, Obbibat your bike. Igazából nem játszottam még vele, szerintem ez egy biciklis obbi lesz. Ja, úgy terveztem, hogy GTA Definitive Edition-es videót veszünk fel, csak az még nem töltött le, még telepíti éppen, mikor felveszem ezt a videót. Szóval akkor inkább egy Roblox videót fogunk felvenni, és aztán majd ha lejött a GTA Definitive Trilogy, akkor igazából azok közül valamelyiket fogom játszani. Ja, kicsit lassan tölt be. És bocsi a hangom, mert egy kicsit beteg vagyok, meg a mikrofon sem biztos, hogy a legjobb helyen van. Tényleg mondom, ezt még nagyon tesztelem. Miért írja azt, hogy progress 100%? Áú, ez olyan hangos. Hagyjatok békén. Ó, igen, ez ilyen bugos. Ó, van egy free spinem. Na, lehet, hogy a flying bike. Nem, a két stage-et kibíró skippelni, jó tudni. Nem tudom miért van ilyen hülye bugolt skinem. Nézzétek el. Így jobb. Így sokkal jobb. Igaz, FPS-ben vagyunk. Igaz, belső vagyunk, szóval itt nem annyira lássátok, de higgyétek el, ez is sokkal jobb lesz, mert így legalább nem te valaki a fél képernyőtöket a skinem. Ja, igazából obbi. Lehet, hogy még jön több Roblox videó, igazából írjátok meg kommentbe. Játék ötleteket is írhatok, hogy mivel játszok Robloxon belül, vagy csak szimplán játékot, amit szívesen látnátok, és mondjuk nem olyan hú, nagy a gépigénye, mert hogyha basszus, mindegy, mert a gépen nem éppen egy mai darab, még Windows 7 volt rajta, most már 10 van, hála vasembernek, köszönöm szépen minden is, segítségedet. Ja, és igen, tényleg, hogyha szívesen, ha valamilyen játékot még látnátok, tudom azt, hogy nyugodtan írjátok meg kommentekbe, nézni fogom tényleg megírjátok, hogy mi a játék neve, és akkor utána nézek, hogy bírom-e játszani a gépen, mivel még egyelőre nem lesz új gép befektetve. Ja, szóval igazából leírjátok, hogy mi a játék neve, és akkor így utána nézek. Szóval ja. De na, de ilyen Robloxos játékokat is ajánlhattok, hogy Robloxon belül mit kell játszak. Szeretnék majd Minecraft sorozatot is újat indítani, mert fú, hát arra még senki nem emlékszik szerintem, de a legelső csatornámon én elindítottam egy Minecraft sorozatot, két részt vettünk fel, aztán annak annyi lett. Igen, arra senki nem emlékezhet. Szóval szeretnék egy Minecraft sorozatot is elindítani, meg ja, hasonlók vannak még terve, de mondom, hogyha akartok valami Robloxos játékot, vagy bármit látni, akkor nyugodtan írjátok le kommentekbe, hogy itt látnátok szívesen, melyik játékot, hogy Robloxon merül, vagy csak így alapból milyen játékot. Ja. Tehát igazából, hogyha leírjátok tőle, hogy melyik játékot néznétek meg szívesen tőlem, hogy játszom, akkor én szívesen letöltöm, és játszom, csak tényleg kommentekbe írjátok le.
ja, igazából leszélve a komment szekcióba, akkor megkeresem és letöltöm, ha bírja a gép. Szóval igazából a terveben van Minecraft videó, több Roblox, meg GTA Definitive. Most vagy a 3, vagy a Vice City, vagy a San Andreas. Igazából tök mindegy. Ti melyiket akarjátok? Igazából ezt is érhető a kommentekben, hogy GTA 3, Vice City vagy San Andreas Definitive Edition nével játszak. Azért a Definitive-vel fogok, mivel ugye új a gép, ezért a sima nincsen meg, csak a Definitive most mindenből, azokat is ugye még töltöm. Áú. Kicsit beteg vagyok, mint hallható a hangomon is, meg igazából a mikrofon is még tényleg teszt alatt van, úgymond. Hát nem most vettem, mert nem. Csak nem tudom, hogy jó-e így a mikrofon, ahogy van, meg hogy alapból jó a mikrofon hangja, mert teszteltem meg minden. Csak ezt így videó előtt jutott, hogy amúgy így könnyebb lenne megoldani a tartását a mikrofonnak, mivel egy régi webkamerámnak, aminek már a kamera része nem jó, de a mikrofon még igen, használom a mikrofonját. Azért is facecamera, a kamera az nem jó, csak a mikrofon. És ugye mivel annak használom a mikrofonját, ezért nem biztos, hogy jó, és mivel, és ja, igazából, szóval úgymond, hát igazából csak így bírtam volna megoldani, hogy gépről videózhassak nektek, és lehet, hogy nekem megint vagy csak pár vlog legyen néha napján, hanem így normális hosszú videók lehessenek gépről, játékvideók. Uff. Szóval tényleg, hogyha bármi másféle játékot is akartok látni, írjátok le kommentbe. Azt is írjátok le, hogy a hang így oké-e, jó a mikrofon, valamit még állítjak rajta, vagy valami. Igazából tényleg tegnap csináltam meg a gépet, tegnap este, és ma meg reggelre lebetegedtem, ezért itthon vagyok, és akkor ha már itthon vagyok, akkor úgy döntöttem, hogy egy kicsit videózok nektek, hiszen nagyon rég volt már videó, közös is, meg sajátom, közös vasemberrel videó is régen volt, meg saját videóm is, úgyhogy láthatjátok, hogy van két stage skippem fent, amit nem szeretném még elhasználni. Mert szerintem hogy lesz olyan stage, amin nem tudunk tovább jutni. És akkor azokhoz kellene fog a skip. Igazából írjátok le, hogyha ennek legyen folytatása, ennek a videónak. Nem azért, mert még már vége van, csak tényleg érdekel, hogy szerintetek legyen a folytatása. Egyelőre még csak vágatlan videók lesznek, mert nincs vágóprogram se a gépen, meg nem is tudok vágni olyan jól. Szóval meg tudok vágni, meg szerzek egy vágóprogramot, megkérdezem most hogy ő melyiket használja, mert a melyik ajánlja, beszerzem, és igazából és akkor már vágott formában tudtok videókat nézni, és akkor én is hosszabbakat bírok felvenni, bírok rage-elni, meg mindent is, mert hát ugyebár akkor kibírom vágni, csak most itt tényleg igazából minden videó, mint lássátok, vágatlan. Originál, vágatlan stúdió felvétel úgymond. Nem stúdió, mert rohadtul nem egy stúdióban vagyok. De hogy így értitek, mire gondoltam, remélem, hogy vágatlan. Semmi vágás, semmi sound effect nincs benne. Ja. Szóval igen, tényleg na, tényleg igazából tényleg elszóltam egy kicsit attól, hogy gép előtt ülök és beszélek valakivel, mert videózok. Szóval, ja, ezért vagyok ilyen csendes, meg nem nagyon tudok mit mondani, mert elszoktam tőle, hogy én videózok. Olyan régen volt videó. Közös is, meg sima is. Szóval, ja, igazából a közös csatornánk linkjét leteszem a leírásba. Meg akkor már Vasember csatornáját is menjetek oda is, hogyha valaki nem ismerné őt, már mondjuk nem nézem a közös csatornánkat, akkor elmehettek oda. Ha leírjátok, hogy linken megnézni.
ja, és akkor lesz a csatornája neki is, és akkor iratkozzatok fel oda is, azért tetszik, hogyha tetszik a munkássága, ezt benéztem. Szóval, ja, ha tetszik most nem a munkássága, akkor hozzá is feliratkozhattok, tényleg csatornája, az ő csatornája, a közös csatornánk, minden csatorna linkje lesz a leírásba. Hát írva a fő csatornámnak, ami a régi, mert most már ez a fő, amit lássátok, lássátok ezt a videót, nem lesz. Szóval a régi csatornának a linkje nem lesz csak a leírásba, ugyanis azt ott nem fogom beletenni, az kész vége, a soha többet nem fogom már visszaszerezni. Szerintem, de lehet, de annak nem lesz linkje, mert most már akkor áttérünk erre a csatornára, ha már ez van, ezt már úgyis bejelentettem a közös csatornán, meg a régi csatornámon. Ja, és akkor igazából, mit akartam mondani? Igen, akkor igazából itt van, most ez az új fő csatorna úgymond, mert hát ugye laptopom az tönkrement, amin meg volt, csak azon volt meg, mert nem gondolkodott Batman, hogy lehet, hogy mondjuk elveszik a csatorna, és kéne újat, és akkor hozzá kéne adni a telefonhoz is, nem, ouch, nem gondolkoztam ezen, hanem, de, hanem nem mentettem le, de ez tett a vlog csatornát, egyből telefonra mentettem, mert ugye előzőleg vlogok lettek volna csak rajta, és akkor már, hogy telefonról vezetem fel úgyis a vlogokat, akkor azon lesz rajta. De mivel így alakult, hogy a laptop tönkrement, ezért csak is kizárólag ez lesz a fő csatorna, át is lett már nevezve, mint láthatjátok. Szóval, ja. Jó, azt mondom, hogy majd későbbi stage-ekre fogom meghagyni a skippeket, de nem akarom, hogy hosszú legyen az a videó, és még szeretnék ezt a progress, az obbit kivinni ebbe a videóba, mint lássátok, és tényleg mondom, én nekem a videóim vágatlanok. Szóval elhasználtam két skippet, mert nem akartam, hogy hosszú legyen a videó. Hát... de... nem működik úgy, mint a GTA-ba. Nyugalom, nyugalom. Nyugalom. De nem igaz, srácok. Ja, van itt valami ajándék. Jó, hogy nekem így már van egy adag ilyenem. Van double jumpom. De jó, hogy van double jumpom, egy free skippem, meg egy free spinem van. Kettő is. Na, akkor azokat átvergessük még. Hogy a motor, jól jön, vagy a flying bike, vagy a gravity coil. Jó, igazából egy skip stage. Mondom, a motorra rámennék, vagy a repülő biciklire, vagy a gravity coil is nagyon jól jönne. Jó, hát igazából kiskippeltünk két stage-et, és még így is van 3 is. Ez nem működik, srácok, nem lehet akkor átugrani még a double jump se, hogy ezeket átugorjuk, mondjuk ezek jó vastagok, szóval max ráugrani bírtam volna. Igen, azt szóltam kérdezni, hogy azt hogy nem ért bele. De akkor a élet szerint nem kellett megkérdeznem, a játék is észrevettem, hogy benne van. Gyerünk, jó, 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 jó. Jó. Én most nyomtam be a double jumpot, jó tudni. Vagy az már kikapcsolt? Nem, még 9 percig van.
Ah! Bocsi. Nem igaz. A... Tudod mit? Jó van, na. Jaj, már nincs double jump. Én még nyomkodom itt, mint hülye. A jumpot a levegőbe. 67, tényleg igazából szeretnék a mai videóval eljutni. Mi ez? Nem tudom. Na, szeretnék a mai videóban eljutni a 100%-ig, hogy kivigyük ezt az obbit. És akkor lesz egy hosszú videó nektek, amit bírtok nézni. Szeretnénk napi egy videót, most így a héten fixen lesz napi egy videó, ezen a héten legalábbis. Mert ugye én itthon maradok, ami miatt tudok videózni, most így jövő héten nem tudok már semmit megígérni. Lehet, hogy lesz minden nap ott is, de lehet, hogy 2 naponta lesz. Igazából majd egy videót fogok csinálni róla, hogy lesznek akkor a videók. Az nagy eséllyel egy short videó lesz, és abban igazából tényleg elmondok mindent, hogy van, mint van. Igen, hogy van, hogy lesznek videók akkor, és akkor szeretnék egy ilyen menetrendet állítani, hogy így legyen azért videó gyakrabban, ne így 2 havonta egyszer, vagy mikor volt az utolsó videó. Így, hogy ez így... Így csak most látom, hogy a százalék az így egy ilyen zászló checkpoint, az így 1%. Akkor ez egy kicsit hosszú lesz, nem baj. Igazából, hogyha fél órás lesz, akkor igazából én ott le fogom állítani, és akkor nem fogjuk kivinni. Ott lássátok bal fölül az időt, hogy mennyire járunk igazából. Szóval, ja. Na, akkor gyerünk. Bele kéne húzni. Uha, nem így. Mondjuk így. Ja. Hogy kicsit sem vagyok meg koncentrálkozva vagy, és tényleg nem szeretnék vágni, mert nem tudok. És akkor most sem, mert nem szeretném megkérni, mert ő attól, hogy én beteg vagyok, és nem kell bemennem, ő neki be kell mennie iskolába, középiskolába, én nekem nem. Nem szeretném megkérni, mert ő is este ér haza. És akkor, ja, az a flying. Csak még 11 perc, csúte. Ugye nem szeretném még azzal is üzenni, hogy ő este hazaér, akkor felveszi a videót az ő nézőinek, megvágja, akkor még vágja meg az enyémet is. Nem, inkább hagyjuk. Au. Szóval ja, inkább hagyjuk. Most még az elejében nem lesz vágás, mondom. De majd amint megtanulom a vágást, meg megkérdeztem most hogy milyen vágó programot tud ajánlani. Lesznek már vágott videók is, nem csak ilyen hosszú videók. Szóval ja, most egy kicsit tényleg nyomott a hangom, meg minden, meg orrohangon beszélek. Az orromat be van dugva, meg beteg is vagyok, meg még allergia szezon is van. Szóval igazából itt az esetleg be van dugva. In fly. Tök jó, hogy van fly, de én nekem nem fly kéne. Na, nem akarom, hogy hosszú legyen a videó. Még mindig van 2 stage skippem.
remélem, hogy nem vagytok kicsit rosszul attól, hogy én belső nézetben játszok, de muszáj vagyok ebbe játszani, mert amúgy így néznek ki a karakterom, szóval inkább belső nézetben nyomjuk. Ja, igen. Hú. Mondom, írjatok le Roblox játékokat, nem Roblox játékokat, hogy miket láthatok szívesen a csatornán. Végre nem futottam abba bele. Hát de nem igaz! Jó, nem akadok ki, és nem lesz hosszú a videó se. És úgy lehet, hogy meg is lesz a 3 perces fly még most, ez a videó alatt tényleg szerint, ha így haladok. De igazából, hogyha fél óráig nem akarom elhozni, de már 20 percnél járunk, te jó ég. Sőt, videó meg kicsivel hosszabb is, mert ugye amit vártunk, hogy betöltsön az obbi. De ugye a laptopomon nem is bírtam videózni nektek, mert túl melegedett folyton a laptop, mivel a Windows-t nem bírta szerint, mivel lett rátéve Windows 10 arra is, és nem volt rá túlzottan jó hatással a Win 10, mint hogy ugye a laptopra a Windows 10. Mivel túlmelegedett folyton a profi, vagy nem tudom, a profi folyton túlmelegedett, mivel nem nagyon bírta a Win 10-et, és akkor fullon pörgött, aztán már próbáltam megoldani, hogy vettem hűtőt, akkor az valamennyire lehűtötte, de nem volt sokkal jobb, jobbnak jobb volt, nem azt mondom, csak nem sokkal jobb, mert azért még úgy is volt, amikor, hogyha még egyszer több alkalmazást futtattam, mint most, hogy az OBS, a Roblox telepítő így ment volna, akkor az már bőven túlmelegedett volna, mert az OBS Roblox kombónál is túlmelegedett volna az, hogyha úgy futtatom, szóval ja, azért nem voltak gameplay videók. Jó, tudom, ezek kifogások, hogy minden, de igazából már nem tudok jönni nektek, hogy miért tűntem el. Tényleg igazából egy ideig nem volt kedvem hozzá. Úgymond, igazából egy ideig semmihez így nem volt kedvem. Ugye a Youtube-on. Sehol. Ouch. Ja, kicsit elvette a kedvemet az, hogy nem nagyon bírok videózni így a laptop miatt. Meg akkor tönkrement a laptop, ami miatt ugye még inkább nem bírtam videózni, akkor elveszett a csatorna, ami még inkább kedve megszegte, és nem lesz meg a fly még ebbe a videóba. És kész! Kivittük. GG. Ennek amúgy van You have unlocked Word 2, de azt majd csak egy következő videóban fogjuk megcsinálni. Én köszönöm a figyelmet, Batman voltam, sziasztok!